Nem vagyok különleges. Egy hétköznapi ember hétköznapi gondolatokkal. Egyszerű életet éltem, nem állítottak nekem szomorot, a nevem hamarosan a feledés homályába vész, de egy tekintetben sokkal szerencsésebbnek mondhatom magam, mint bárki más. Egész szívemmel és lelkemmel szerettem valakit, és ez nekem bőven elég. Szeretni valakit valamiért, ne tudja senki, ne értse senki, hogy él. Szeretni valakit valamiért, ezer életen és ezer vajon át. Szeretni valakit valamiért, akkor is, hogyha nem lehet, hogyha fáj. Szeretni valakit valamiért, benn az ég, csendokul, álmodunk, felébredünk, mindenünk körbekül, vége van, felejtse minden háború. Esik a hold, szemembe fúj a szél. Szeretni valakit valamiért, ég a gyertyaim, ellen adott kötél. Szeretni valakit valamiért, ezer életen és ezer vajon át. Szeretni valakit valamiért, akkor is, hogyha nem lehet, hogyha fáj. Szeretni valakit valamiért, benn az ég, álmodunk, felébredünk, Egyébként ne nézz hátul, de itt van mindenki. Ne nézz hátul, de majd hátul van mindenki. Mindenki. De még ne nézz hátul. Még nincs vége. Aha, figyelj. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're 70. Baby, my heart could still fall less hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways.
right where we are. Na, tanultam. Vivian, hozzám jössz feleségül? Legyen igen. Legyen. Be loving you till 17. Baby, my heart could still Menjünk fall oda. hard at 23. Gratulálok, kis ilyen ügyes voltál. Gratulálunk, drágám! Ilyen boldogok legyetek mindig. Gratulálunk! Köszönjük. Gratulálunk! Köszönjük. Köszönjük, Robi. Milyen volt? Jó volt? Nem, jó. Neked is ügyes voltam. Bence. Bence. Köszönjük. Gratulálok. Nem jöttél rá? Sajtóinterjúra kérnélek majd szépen. Nem, adannak. Gratulálok. Köszönjük. Erre hagyd a gyűrűt. Vivi van. Jaj, akkor jó. Ügyes voltál, Bence. Nem. Sokat titkolózás mostanában, de nem. Sokat titkolózás mostanában? Meglepett nagyon. Na jó van. Jó volt. Jó, hogy kerültetek ide? Lent volt. Meglepi. Meglepi. Méretre mindenre jó? Súlyra, nem húzza az ujjadat. Gondoltak, hogy ilyen formában kérdezett. Vivienkedés, miért nem tudtam? Oda van Vivian. A videóklip. Aztán kitaláltam, és akkor a párfelt, és aztán elkerestem a kapcsolat, és aztán készségesen. Mekkora a meglepetés volt, ez sejtettél valamit, mikor döntél rá, hogy mi történik? Hát 8 éve vagyunk együtt lassan, úgyhogy várható volt mostanában, de nem gondoltam. Mindig számítottam rá, mindig olyan dolgok történtek, hogy neki el kell szaladni otthonról, meg állandóan előtt nélkülem telefonált össze-vissza, és tudom, mit beszélek. De nem gondoltam, hogy most lesz, meg most ezt annyira megszervezte tényleg, hogy barátnőim átcsaltak ide, annyira hihető volt a sztori, hogy nem gondoltam volna, hogy most lesz. És mekkora élmény az, hogy egy ilyen filmet láttál a Kötszínháznál egy kicsit? Nagyon nagy. Én amúgy is nagyon szeretem ezt a helyet. Sokszor kijöttünk már Bence, aztán nekem mindig mondtam neki, hogy nekem ez akkora élmény itt kint lenni. És meg nem gondoltam volna, hogy tényleg ilyet fog, csak kicsi korom óta én arról álmodok, hogy nekem nagyon nagy lánykérésem lesz, és ezt mindig elmondtam neki, de hogy ekkora legyen, nem gondoltam volna. A nevedet mond meg még kérdésre. Hát tavaly nyáron itt sétáltunk barátnőmmel, akkor néztük meg először ezt a vetítést. Az nagyon megtetszett, aztán január körül a városfejlesztési osztályt felkerestem ezzel kapcsolatban, és ott nagyon készségesen álltak az ötlethez, nagyon úgy gondolták, hogy ez is egy jó ötlet lehet, és akkor a Phoenix rendezvény szervező Kft. Segítségével megvalósult ez az egész. A videófilmet az egyik barátom készítette, de még külön szeretném akkor megköszönni mindenkinek, aki segítkezett ebbe a dologba. Hát örültem ennek, hogy igen kaptam. Igazából nem nagyon tudok mit mondani, nagyon. Hogyan készült el a filmmel, milyen fényképeket válogattatok, mióta vagytok együtt? Tehát 8 éve vagyunk együtt barátnőmmel. Az eleje a videónak úgy készült, hogy az ő kicsikora, illetve az én kicsikori képeim, majd utána a közepétől, ahogy összejöttünk az elejétől kezdve folyamatosan felépítve végig. Videófilmek, illetve képek voltak bevágva a videóba. Miért volt fontos, hogy itt a Kötszínháznál kért meg a kezét? Hát barátnőm egyébként mindig azt mondta nekem, hogy egy nagyon-nagyon különleges lánykérést szerette volna. Elég sokáig törtem a fejemet, de aztán amikor egyszer is sétáltunk és megtetszett az egész, akkor döntöttem el, hogy mindenképp szeretném itt tartani, mert ez egy elég különleges hely lehet, illetve egész szép ez az egész környék, úgyhogy emiatt döntöttem én. Hányan készültetek erre, és mit gondolsz, mekkora meglepetés volt? Hát ahogy láttam, egyébként nagyon nagy meglepetés. Hát nagyon sokan készültünk, a videót többen csinálták, akkor a
arra, hogy felvétel készüljön, illetve itt a különböző főnixek, illetve a városfejlesztésnek az emberei is nagyon sokan, itt többször össze kellett jönni, megbeszélni, úgyhogy nagy szervezés volt mögötte, mivel ez volt az első, de hál' Istennek jól sikerült, és még egyszer köszönöm nekik, hogy ez így létrejöhetett. Hogyan sikerült itt titokban tartani ennyi ideig? Mióta készülsz egyáltalán rá, hogy megkérdez? Hát januárban kezdtem el készülődni ezzel kapcsolatban, a videóval. Nagy nehezen sikerült elintézni, hogy akkor ez itt összejöjjön, hogy az időpont is jó legyen, mindenkinek jó idő legyen, de hál' Istennek így összejött. Hát körülbelül január óta tervezgettem, hogy... Hogyan csaltátok ide a mennyasszonyodat? Az egyik barátnője elhívta, hogy ő nem idevaló Debrecenbe, szeretné megnézni itt a városi videófilm vetítését, és az volt az ürügy, hogy ők ide eljöjjenek és megnézzék a felvételt. Jó. A nevedet mondani? Nagyon folyt. Nagyon. Ide jövök én is hozzá. Megugolja? Integetni kell? A gyűrűt integessél meg. Várj, hol a gyűrű?